Ez egy olyan videó lesz, amiben azt akarom elmondani, hogy hogyan jutottam el oda, hogy pontfestek, volt evidens. Nincs közöm igazából a képzőművészethez. Nem vagyok képzett festő. Igazából sokat nem is tanultam se festést, se rajzolást. Még talán középiskolában jártam rajszakkörbe, de ugyanazt a köcsögöt kellett lerajzolni szénnel, amit a tiszta mocsok lett állandóan a kezünk. Újra és újra minden hétfőn a rajszakkörön, és meguntam, eljöttem, nem akartam már ugyanazt a kancsót rajzolgatni. Nem jártam ki a rajszakkört. Szerettem volna már akkor valami ilyesmivel foglalkozni, de sose jött össze, és nagyon-nagyon sok évnek el kellett telni. Kerti Renáta vagyok, egyébként pontfestéssel foglalkozom, mellesleg tanítok, és ebben a videóban ezt a két dolgot szeretném elmesélni, hogy jött össze, hogyan függ össze, mi közük egymáshoz, mert van egyébként, és hogy én hogyan hozom össze ezt a két dolgot az életembe. Főállásomban tanítok, teljes óraszámban, amihez nehéz hozzáilleszteni melléktevékenységként egy alkotói tevékenységet, és nem csak az alkotói tevékenységet kell hozzáraknom, hanem hozzá kell raknom az alkotói tevékenységnek a promócióját, a marketingjét, mivel én szeretnék ezzel komolyan foglalkozni, ezért elindultam azon az úton, hogy ez az alkotói tevékenységem egy vállalkozás legyen, egy vállalkozást szeretnék ráépíteni, ahol értékesítéssel is foglalkozok, és hát ez egy hatalmas meló, de borzasztóan élvezem, és erről fog szólni ez a videó, hogy hogyan született, és hol tartok most. Úgy jött létre ennek a videónak az alapötlete, hogy a minap vonaton találkoztam egy régi tanítvánnyal, akit ha lát esetleg, akkor innen is puszilok Kittit. Egy inspiráló beszélgetésünk volt az online világról, a videókészítésről, ami neki szakmája, és egyszer telefonról intézi, ezt még mai napig csodálom a fiatalokban. És pillanatok alatt annyira jól el tudtunk ebben merülni, és ő mondta, hogy ez egy izgalmas téma, hogy valaki, aki tanár, ami ugye egy olyan szakma, hogy hát tanár, hogy kezd el valami tök mással foglalkozni, ezért gondoltam, hogy én ezt most elmondom. Szóval tanárként azért ez egy nagyon érdekes foglalkozás, szerintem az egy nagyon nehéz meló, mert nap mint nap nagyon sok emberrel kerülhetsz potenciális konfliktus helyzetben, és nem tudom, van-e még olyan szakma, ahol egyszerűen az ügyfeled, itt a gyerekekre gondolok, nem akarja igénybe venni a szolgáltatást, ami ki van neki fizetve. És ez egy állandó küzdelem, és úgy megyek haza a nap végén, hogy nem tudom kézzel megfogni az eredményét a napi munkámnak. Mintha nem csináltam volna semmit. Amit csináltam, az ugye emberi fejekben van benne, jó esetben, ha benne van, nem tudom ellenőrizni, nem látom, nincs napi visszajelzés, az rendkívül frusztráló, és hát sok-sok év alatt gyakorlatilag ez töltötte ki az életemet, ugye magánéleten kívül, hogy a napi tevékenységemnek van egy ilyen eredmény nélküli, produktum nélküli jellege, és ebben nagyon-nagyon el lehet fáradni. És én azt látom, nagyon sok tanár kollégán hazamennek, és újra kezdik. Dolgozatjavítás általában otthon történik, akkor a felkészülés a következő órára, meg 20 év után is felkészülnek a kollégák az holnapi órájukra, és leülnek PPT-ket készíteni, és anyagokat gyűjteni, és feladatokat készíteni. És én erről már leszoktam, mióta festek. Nekem ez egy olyan tevékenység lett az életemben, ami meghozta azt a változást, hogy van valami, aminek igenis ott van a konkrét eredménye. Ha leülök festeni 1 órát, akkor az 1 órás festésem végén ott van, hogy mit csináltam. Ez egy olyan ürítő újdonság volt az életem, hogy el sem tudom mondani ennek a jelentőségét. A tanításhoz képest ez mennyire más. Van eredménye a tevékenységemnek. Tudtam odáig az utóbbi években, nem hozok haza munkát, a dolgozatjavítás, munkahelyi probléma, a PPT készítés, gyorsan megoldom a munkahelyen, nem hozom haza, nem akarom itthon csinálni. Vannak, akik szeretik, szoktam mondani az ilyen ismerősöknek, kollégáknak, hogy igen, hazamennek, és még összedobnak néhány szuper PPT-t a másnapi órájukra, mert lényegében ez egy hobbi tevékenység.
Ez nehéz elfogadni egy tanárnak, hogy ez egyfajta hobbi tevékenység, mert munkának éli meg, de valójában, ha szereti csinálni, ez egy hobbi tevékenység. És az benne fantasztikus, hogy ott lesz az eredménye, és kreatív. Nagyon sok tanár ezért csinálja ezt, mert csinál valami kreatívat, aminek eredménye van, szerintem. És persze fel fogja használni, tehát még hasznos is. Nos, én ezt a PPT gyártó, feladatgyártó tevékenységet cseréltem le a festésre. És amikor azt kérdezik tőlem, hogy hogyan szorítok erre időt, hát így, megmondom őszintén, hogy kevesebbet foglalkozok azzal, hogy órákat öljek egy prezentációba, órákat töltsök el azzal. Megszerkeztek egy Word dokumentum, egy dolgozatot, és abban minden pépec legyen, és gyönyörű legyen, megcsinálom persze, de igyekszem gyorsan, és nem elfolyatni vele az időt. Meg azt is a másik dolog, meg azt látom, hogy elfáradnak az emberek. Nyilván mindenki, mikor hazamegy, elfárad, és azt gondolja, hogy már nincs ereje arra, hogy elkezdjen egy ilyen tevékenységet. Ha hazajövök egy nehéz nap után az iskolából, minden fárasztó. A mosogatás, a gyerekkel való tanulás, fárasztó, egy polcot letörölni, kéne elpakolni, rendet rakni, felporszívózni, dolgozatot javítani, minden fárasztó, még egy műsort megnézni a tévében is olyan, hogy kezdek elaludni rajta. Egyetlen egy dolog van, ami nem fáraszt, ebben az állapotban, amikor leülök festeni, akármeddig tudom csinálni, és ezért gondolom azt, hogy ezért van rá időm. Azt az időt töltöm ezzel, ami a fáradtságidő, mert ez nem fáraszt. Hát az az idő, ami szerintem másoknak arra megy el esténként, délutánonként, hogy el vagyok fáradva, nem csinálok már semmit, ez engem nem fáraszt, én leülök festeni. Lehet, hogy csak egy fél óra jut rá, lehet, hogy másfél óra, vagy még több, ha ügyes vagyok, ha nem fekszünk nagyon korán, nem kell még második vacsorát főzni, akkor jön a festés, és ez nem fáraszt, és van olyan nap, amikor úgy érzem, hogy semmire nincs erőm, még festeni se, elúszik az időm, másnap leülök festeni, és rájövök, hogy ezt kellett volna csinálnom. Ezt kellett volna csinálnom, mert ebben nem fáradok. Nem fáradok, és jó, és kell. Tehát ott van az idő. Én azt gondolom, hogy ott van az idő. Valamitől el kell venni, két dologtól lehet, tehát a munkától kevésbé, bár szerintem ott is lehet lecsipegetni azért időket. Ugye, amit egy PPT gyártásban korábban beleöltem időt, az nonsens volt, tehát az nem volt indokolt, ma már nem csinálok ilyet. Ma már felszabadítom azt az időt. A háztartásból tudsz felszabadítani időt, inkább akkor ott hagyok 3 cipőt, majd elrakom egyszer, pikpak, gyorsan elrakom, de inkább leülök és festek valamit. Az egyéb tevékenységek, a marketing, a weboldal szerkesztés, stb. Az már más tészta, az ugyanúgy egy nehéz tevékenység, persze tök jó, meg az is kreatív, de aznak nincsen ez a felüdítő hatása, mint amikor fogom a festéket, és elkezdem rárakni a vászonra. Az bármikor jöhet. Bármilyen állapotban, bármilyen napszakban, bármikor jöhet, az nem fáraszt. És nagyon-nagyon nagy szerepe volt ebben, azt gondolom, a karanténnak, az online oktatásnak és 2020-nak, amikor én elkezdtem a festést. Küldtek minket haza, hogy tanítsunk otthonról, ami azért egy elég furcsa gondolat volt, hogy tanítsunk otthonról, és sosem csináltunk ilyet, és senki nem is tudta, hogy kell, valahogy olyan volt ez. Elvették tőlünk a gyerekeket, akikkel mi dolgozni szoktunk, és ehhez vagyunk hozzászokva, az a lényeg a tanításnak, hogy ott ül a gyerek. Pénteken kiderült, hogy hazamegyünk, és hétfőtől online oktatás. Én azóta nem igazán szoktam ezt emlegetni, hogy tanár vagyok, mert ott abban a szituációban még a szokásosnál is jobban megutálták a tanártársadalmat, ami nem volt teljesen jogos. Én 2 oldalról láttam ezt a szituációt, az én gyerekem másodikosként szorult bele, elég kicsike volt ebbe a online oktatásba, és úgy éreztük, hogy nem kap túl sok segítséget az iskolától. A másik oldalról meg én magam tanárként küzdöttem azzal, hogy mit lehet itt kezdeni. Nagyon-nagyon nem voltunk erre felkészülve, és akkor ott kinyílt az online világ. Elképesztő távlatok nyíltak meg. Nekem személyesen, én nagyon-nagyon pozitívan élem ezt meg utólag, ott akkor azért nehéz volt,
mert elkezdtem dolgozni olyan alkalmazásokkal, amikről se tudtam, hogy létezik. Voltam a Facebookon, néztem YouTube videókat, de ilyen intenzitással nem. Elkezdtük használni a Classroomokat, és hát kénytelenek voltunk videókat is készíteni tanárként, ami azért elég fura volt. Nem vagyunk színészek, bár nap mint nap azért ki kell állni közönség elé. Most kamerába kellett beszélni. Nagyon sokan csináltuk azt, hogy videókat vettünk föl, tehát felvételeket adtunk át, és az volt az óra anyaga, vagy pedig élőben streameltünk lényegében, naponta több órát lesztreameltünk embereknek, akiknek nem is láttuk az arcát, mert ugye az elvárás volt, hogy én kapcsoljak egy kamerát és lásson a gyerek, de visszafelé ez nem működött, és akkor beszéltünk a képernyőnek. Megmutatom a segédoperatőrömet, vagy segédrendezőmet, aki momentán egy kicsit az agyamra megy. Ő az. Nézd bele a kamerába. Úgy Suci, nézd oda. Nézd. Oda. Ide. Nézd csak ide. Úgy, de szép vagy. Ilyen szép. Ilyen gyönyörű szép, de olyan hangja van. És minden nap megkönnyűvákol. Úgy, fincsi. Nem eszel meg. Na, szóval ezzel kell itt együtt élnem. Sokat segít. Nagyon sokat segít, tényleg. És akkor elindult egy ilyen felfedezősdi, hirtelen iszonyatos sok mindent elkezdtem felfedezni. Nem foglalkoztam addig ezzel, hogy mik vannak a neten, nem keresgéltem dolgokat, meg állandóan ment a nyomkodás, hogy képeket kellene, videókat kellene, anyagokat kéne innen, onnan, amonnan, erről, arról, amarról. Ugye biológiát, meg földrajzot tanítottam, most is azt csinálom, és akkor ehhez a anyagokat gyűjtöttem, és valahogy egyszer csak szembe jött a pontfestés. Aztán még egyszer, meg még egyszer. Akkor még viszonylag kevesen csinálták Magyarországon is, de még annyira nem volt elterjedt. Ott viszont szerintem robbanásszerűen, nagyon sokan hasonlóan hozzám elkezdték ezt gyakorolni, csinálni. Meg hát azóta azért a pontozó festéstől egy picit azt gondolom eltávolodtam, bár ragaszkodok hozzá, és szeretem más technikákkal is vegyíteni, mindenféle absztraktokkal. Most azért van itt, mert nagyjából kész van. És ilyenkor én még előttkésznek nyilvánítom, sokáig szoktam nézni. Most egy felvétel is készül róla, amit sokat fogom nézni, hogy jók-e a harmóniák és az egyensúlyok. Ha nem tetszik az egyensúly meg a harmónia, akkor se tudok már rajta javítani, úgy hagyom. Most ez így nagyjából tetszik, és még nézem. Ez a nézés fázisa, ami az egy alkotás egyik legfontosabb fázisa, amikor nézed. Tólag a legjobb dolog volt, ami velem személyesen történhetett. Az online világ az engem beszippantott, és rengeteget kezdtem onnantól kezdve használni. Ugye keresgéltük azokat a csatornákat, ahol át lehet adni tudást, ami tud nekünk segíteni abban, hogy az otthon ülő gyerekhez elérjen, amit akarunk neki mondani, és az lett volna a legevidensebb, hogy bekapcsolok egy kamerát, és elmondom, és a végén ez is történt. Már a második karantén alatt egy az egybe. De maga az online világ az ott kinyílt, nekem legalábbis, és ez azóta is tart, ahogy szippant be, és egyre több új dolgot tanulok meg, és én ezt fantasztikusan pozitívan élem meg. Annyi klassz dolgot lehet felfedezni. A festést is így fedeztem fel. Én 2020-ban kezdtem el. Már ott az online-ban elkezdtem videókat készíteni. Először hangfelvételes videók voltak, egy PPT-t vetítettem, alá mondtam a tananyagot, ezt fölvettem, ugye egy képernyő felvevő programmal, amit megtanultam használni, és akkor ezeket a videókat adtam oda a tananyagként. Aztán rájöttem, hogy ez sokkal több meló, mint élőben megtartani, úgyhogy később már élőben mentek az órák, de megtanultam a videókészítést, megtanultam, hogy kell belebeszélni egy kamerába, egy mikrofonba, tehát elkezdődött egy olyan dolog az én életemben, hogy így mertem belevágni ezekbe a projektekbe, most már beszélőfejes videókba is merek belevágni, ez is azért több évig eltelt, mire idáig eljutottam, de azt gondolom, hogy ott kezdődött, az volt az áttörés a részemről. És ezekből a nagyon korai videókból is nagyon sokat
tudtam tanulni. Volt egy kedves tanítványom, aki földrajzelemelt szintű érettségire készült, és neki külön készítettem videókat, és így utólag vallotta be, hogy ő ezeket este az ágyba hallgatta meg, és ezen aludt el. És visszanézve ezeket a videókat rájöttem, hogy hát nagyon tanárosan csinálom a videókat, tehát hogy lassan, sok ismétléssel, nem tettek róla. Az iskolában is így beszélek, hogy csak 10-szer mondom el, hogy mindenki megértse, és nagyon sok szünettel és lassan beszélek. Ha figyelitek, rengeteg vágás van, én ezeket kivágom, amik húzzák az időt, és meg kellett tanulni. Az első videóimban erre nem figyeltem oda, ma már azért igyekszem pattogósabban, nem tudok pattogósabban. Tehát, hogy ezt is meg kell tanulni, hiába van az, hogy egy tanár nagyon sokat beszél emberek előtt, a videó az teljesen. Szóval szép lassan, ugye akkor 2020-ban elkezdtem festeni, 1 évvel később már egyéni vállalkozást hoztam erre létre, hogy el tudjam adni, amit festek, mert akkor már volt rá úgymond igény, 1-2 eladtam, és nem akartam semmiképp úgy, hogy ez ne legyen hivatalos ennek a menete. Egyéni vállalkozóként azért ez nagyon lassú, és ma már azért tudom, hogy mit akarok, meg hova akarok eljutni, és szép lassan haladok is. Ma már ez nem megy másképp, csak úgy, hogy benne vagy a social médiában, ott vagy a platformokon, csinálsz erre egy stratégiát, hogy fogsz ott megjelenni, mivel jelensz meg, kiválasztod azokat a platformokat, amelyekre koncentrálni akarsz, kiválasztasz magadnak olyan programokat, amivel dolgozni fogsz, ez egy hihetetlen izgalmas világ a számomra. Nem tudom, hogy a lezárások és a karantén és az online oktatás nélkül ez megtörtént-e volna velem, de én most nagyon hálás vagyok azért, hogy elindultam ezen az úton, és hogy annyi mindent akarok még, és megfiatalít. Elkezdtem videókat készíteni, hangfelvételeket készíteni, oktató videókat a festésről. Hát azt, hogy elkezdtem festeni, ez az alap. Nem minden online platform érdekel egyébként, ez egy fontos feladat kiválasztani azt, amit számodra működőképes, és akkor azokra koncentrálni. És így nagyjából már most tudom, hogy lenni kell egy ilyen rendszernek, és körülbelül van már egy rendszer a fejemben, hogy milyen felületeken jelensz meg ezzel, azzal, ez egy borzasztó izgalmas dolog. Ezt mindet külön meg kell tanulni. Mindegyik alkalmazást, mindegyik programot, amivel dolgozol, külön mindent meg kell tanulni, és én állandóan és minden nap tanulok valami ilyesmi. És elkezdtem nagyon sokat használni a YouTube-ot, elkezdtem megint zenét hallgatni, ami egy nagyon pozitív érzés. Nem tudom, egyetemista koromban csináltam utoljára ilyet, hogy elkezdek bizonyos zenéket meghallgatni, és nem csak úgy, ami szól. Egy halom YouTube videóst követek. 2 kategória van, vagy 3. Az egyik csoport azok a festők, alkotók, akiknek a videóit mindig megnézem. A másik kategória pedig, akik a marketinggel kapcsolatosan osztanak meg tartalmakat, őket is szoktam hallgatni. A harmadik kategória pedig, akik a videókészítéssel és a YouTube-ozással. Nekem a YouTube a legszimpatikusabb platform. Egyébként az ilyen élményekről én a hírlevelemben szoktam azért megemlékezni, hogyha találok olyan YouTubert vagy olyan alkotót, akit érdemes követni, aki számomra hasznos vagy élvezetes tartalmakat oszt meg. És amit még imádok a social médiában, igen, van ez az egymás bántjuk, ostoba módon idegeneket bántjuk dolog. Ugyanakkor van egy másik oldala, ami nekem nagyon szimpatikus, az egymás támogatás. Hogy például a festők, alkotók milyen szinten tudják egymást támogatni, egymást reklámozni, csoportokba gyűlni, és a csoportban egymást támogatni. Alkotói csoportokba léptem be, ez is egy óriási dolog. Ezekben a csoportokban, amik alkotói csoportok, tilos bármiféle rossz gondolatot megosztani más munkájával kapcsolatban. És az online felületek erre kifejezetten alkalmasak, hogy megosztom azt a személyt, akit érdekesnek találok. Szóval elkezdtem nagyon pozitívan értékelni ezt az egészet, és nagyon örülök neki, bárki bármit mond. Én nagyon szeretek online lenni. Elkezdtem ezekhez a dolgokhoz bátran nyúlni, amikor azt mondták, hogy a Ügyfélkapu Pluszt meg kell csinálni,
Hát ide nekem megcsinálom. Pikpak, kapikulcsot kell beilleszteni. Persze. Ide nyomok, oda nyomok, majd lesz valami. Rengeteg mindent tanulok így, hogy kattingatok, és akkor lesz belőle valami. Nagyon sok felületet használok. WordPress weboldalt készítettem, saját magam készítettem, MailerLite, e-mail levelező lista építésben vagyok, az is kész van. Nyilván ez mindegyikkel kell foglalkozni. Webshopot akarok készíteni, WooCommerce webshopot fogok készíteni, fényképszerkesztő, illetve rendszerező programot használok, videóvágó programot. Egy csomó olyan alkalmazást ismertem meg, amit enélkül nem történt volna meg. És úgy érzem, hogy ezekkel több lettem, és ezekkel nagyon sokat tanultam. És még egy fontos dolog, hogy igenis, én igyekszem minden nap tanulni valamit. Ugye mondják ezt, hogy minden nap tanulj valamit, 10-20 perc is elég. Megnézek egy videót, amiből tanultam valamit. Ez mondjuk passzív, de ha olyan videót nézek meg, amit utána meg is csinálok, például hogy kell megcsinálni MailerLite-ban egy kampányt, akkor megnézem és megcsinálom. Aztán a tavalyi évben találkoztam az online marketingnek a fogalmával, és az, hogy hogyan kell felépíteni egy rendszert. Nincs kész a rendszerem, csak a fejemben. Rengeteg idő megcsinálni, de egy lyuklépésbe halad az ember. Nagyon sokat hozzárak az életemhez,